Tóth Árpád, esti sugárkoszorú. Előttünk már hamvassá vált az út, és árnyakteste zuhant át a parkon, de még finom, halk sugárkoszorút font hajat sötét lombjába az alkony. Halvány, szelíd és komoly ragyogást, mely már alig volt fények földi mása, s félig illattá, s csendé szűrte át a dolgok esti lélek vándorlása. Illattá, s csendé. Titkok illata fénylett hajadban, s béke égi csendje, és jó volt élni, mint ahogy soha, s a fényt szemem beitta a szívembe. Nem tudtam többé, hogy te vagy-e te, vagy áldott csipkebokor drága tested, melyben egy isten szállt a földre le, s lombjából felém az ő lelkereszket. Igézve álltam, soká, csöndesen, és percek mentek, ezred évek jöttek. Egyszerre csak megfogtad a kezem, s alélt pilláim lassan felvetőt. És éreztem, szívembe visszatér, és zuhogó, mély zenével ered meg, mint zsibbadt erek útjain a vér, a földi érzés. Mennyire szeretlek!